A General Inspect Kft. 1986-ban alakult. Vállalatunk már a 20 000 négyzetméter területű telephelyeken működik. Járműparkunk jelenleg 23 darab 40 tonnás szerelvényből és 7 darab 12 tonnás tehergépkocsiból áll. Fő tevékenységi körünk a nemzetközi árufuvarozás. Célpiacunk a nyugat-európai import-export vállalatok, valamint a legnagyobb gyártók. Nagy mennyiségben acélárut, papírárut és szerelvényeket fuvarozunk. Jelentősebb megbízóinkkal kapcsolatunk több mint 20 éve folyamatos. Megrendelőink bizalommal fordulnak felénk, hiszen gondoskodunk róla, hogy küldeménye eljusson időben. Bárhova, bármilyen körülmények között. General International Transport. Pénteken még a feleségét várták a szociális osztályra, hogy ő hozzá mennek. Elmondtad a paternak, ki vagy? Nem tudtad elmondani neki? Tegnap? Nem? Ezt jött itt mellett. Ja, tudom, mondta. Halló, Csuki, bármi. Jöjjetek már. Hol van a kollégát is? Ja, Kettő-három! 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 Piesa! Nem vagyok benne. Feri, nem vagyok. Miért reklamált folyamatosan? Ott vagyunk a második. Csöngettek. Persze, jó megvernek. Így van, ügyes. Érj oda! Csináld! Jó. Egy gólom van. Hogy van?
Végre egy jó akciót foglaltam elég is. Azt tudtuk nagyon jól, hogy meg lett erősítve ez a Paks, és már nem az a csapat, amelyik az ősszel játszott, és ott ellenünk szerencsével elvitte ugye a 3 pontot, mert rengeteg helyzetet dolgoztunk ki. Itt egy teljesen kiegyenlített játék folyt a pályán, nem tudtunk egymás fölé kerekedni. Igazából a pontrugások azok, amik, meg a kontratámadások, amik veszélyt jelentettek a kapura, így a kombinatív támadó játék mind a két oldalon, mind a két csapat megölte valamilyen szinten. Sajnálom, hogy nem sikerült nyerni. Itt a vége felé kicsit több volt bennünk, mint az ellenfélbe, bár az is hozzátartozik, hogy olyan hibákat követtünk el, amiben az ellenfél nyugodtan megszerezhette volna a vezetést is, mert ilyen egyéni hibákból lesznek általában vereségek. A látottakkal nagyrészt sokkal jobban elégedettebb vagyok, mint az eredménnyel nyilván, tehát kétszer tudtunk vezetni, sajnos nem tudtuk megőrizni, ugye egy pontrugás és egy oldalról beívelt labda, mind a két fejes gól volt, ami azért ugye fel tudunk rá készülni, meg fel is lehet. Sajnos azt gondolom, hogy sokkal több volt ebből a mérkőzésben, már ugye az első helyzettel játszottunk, én azt gondolom, hogy a srácok megtettek mindent, sajnos ezeket a szituációkat, amiből gólt kaptunk, ezt nem tudtuk elkerülni, de én azt gondolom, hogy erőt azért meríthetünk belőle a jövővel kapcsolatban, mert csak az első helyzet csapat ellen játszottuk ezt, a 2-2-es döntetlen, úgyhogy bízom benne, hogy jövő héten a Kecskemét ellen sikeresek leszünk.